kezembe, és így ítélkedem. Vezess jó uram, ha netán rosszabb útra tévedek. Jó ez a hely, ha az ember messze menne, ne feledje a házát, merre tart és honnan érkezett, siratja moskodányát. Ha az ember messze menne, ne feledje a házát, annak melegét ki visszavár. Mesélek apám, mindig itt van, hogyha kell. Büszkén búcsút üt, mert fiat rögtét útra kell. Orban él az igazság, ezért én most elmegyek. Messze járok már, idegen földön ébredem. Hátam mögött fenyvesen, előttem tenger. Látogass felém, fiam, ameddig én még itt vagyok. Messze menne, ne feledje a házás, merre tart és honnan érkezett, siratja bús magányát. Ha az ember messze menne, ne feledje a házás, annak melegét mi visszavár. Hölgyeim és uraim, Dombóvár 1970-ben kapott városi rangot, mely évforduló minden évben okot ad a közös ünneplésre. Szeretettel köszöntöm tehát önöket Dombóvár várossá nyilvánításának 54. évfordulója alkalmából. Egészen pontosan szeretettel köszöntjük, mert hogy Sátszente Réka kolléganőmmel vezetjük a műsort, akivel testvériesen vagy igazságosan osztjuk el a feladatot, ez majd a produkció, illetve a program során kiderül. A hagyományokhoz hűen Dombóvár város önkormányzata idén is átadja kitüntetéseit, a város elismerő díszjelvényedíjait, a fiatal tehetségeknek, a városért önként tevékenykedő közösségnek, gazdasági szereplőknek, valamint a legrangosabb elismerést, a Pro Oppido Dombóvár díszpolgári címét. Kiemelt tisztelettel köszöntöm dr. Navracsics Tibor, közigazgatási és területfejlesztési miniszterurat, és Potápi Árpád János, nemzetpolitikáért felelős államtitkárt, térségünk országgyűlési képviselőjét. Köszöntöm Pintér Szilárd urat, Dombóvár város polgármesterét. Tisztelettel köszöntöm Fehérvári Tamást, a Tolna vármegyei önkormányzat közgyűlésének elnökét, Horváth Kálmán főispán urat, Fehér Jánost, a Magyar Államkincstár Tolna vármegyei igazgatóságának igazgatóját. Tisztelettel köszöntöm a vármegye valamennyi megjelent vezetőjét, a dombóvári járás polgármestereit, a történelmi egyházak megjelent képviselőit. Engedjék meg, hogy kiemelten köszöntsem az erdélyi testvértelepülésről Gyergyó-Szent Miklósról érkezett delegáció tagjait.
Nagy tisztelettel köszöntöm ifjabb Buzánszky Jenő urat. Üdvözlöm Dombóvár város képviselőtestületének megjelent tagjait, a város közigazgatási és államigazgatási szerveinek vezetőit, intézményvezetőket, a város díszpolgárait, díszjelvényeseit és minden kedves érdeklődőt, velünk ünneplőt. Megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm a város idei díjazottjait. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, most pedig felkérem Pintér Szilárdot, Dombóvár város polgármesterét, hogy mondja el ünnepi beszédét. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Köszöntök minden kedves megjelent vendéget Dombóvár városa avatásának 54. évfordulóján. Külön tisztelettel üdvözlöm körünkben dr. Navracsis Tibor, közigazgatási és területfejlesztési miniszter urat, Potápi Árpád János, nemzetpolitikáért felelős államtitkár urat, térségünk országgyűlési képviselőjét, valamint Gyergyőszentmiklósi testvérvárosunk delegációját. Szorgalom és tehetség. Nincs kiválóság a kettő nélkül, igazi jelesség pedig csak ott van, ahol találkoznak. Fogalmazta meg helyesen egykor egy spanyol író. Az igazi jelesség megkérdőjelezhetetlenül megtalálható mindenkiben, aki mai napon elismerésben részesül. Legyen fiatal, idős, sportoló, eredményes tanuló, művész vagy éppen vállalkozó. A tehetség és a kiemelkedő szorgalom közös érték mindannyiukban. Az erőfeszítés és a befektetett energia megmutatkozik az eddig elért eredményeikben. Büszkék lehetünk, hogy minden évben számos felterjesztés érkezik az elismerésekre, és meg annyi kiváló példakép közül választhatjuk ki az adott év díjazottjait. Szerencsések vagyunk. A döntés sosem egyszerű. Ez is bizonyítja, hogy városunkban tehetséggondozásra kiemelt figyelmet kell szentelni, illetve szintén elengedhetetlen feladat a vállalkozások munkájának támogatása. Polgármesterként erre munkám során mindig is nagy hangsúlyt fektettem, és szívügyemnek érzem. 2023-as évben Dombóvár város önkormányzat abban a megtiszteltetésben részesült, hogy elnyerte a tehetségbe barát önkormányzat díjat, mely az elmúlt 5 év munkájának gyümölcse. Az idei évben a dombóvári sportszervezetek támogatási keretét az előző évekhez képest jelentősen meg tudtuk emelni, ezzel is segítve is támogatta az ifjú sporttehetségeket. Úgy gondolom, hogy ez a minimum, amit egy önkormányzatnak meg kell tennie, hiszen tehetségeink eredményeikkel nem csak a város hírnevét öregbítik, hanem példaképekké válnak, és büszkeséggel töltik el szívünket. 2023 év végén befejeződött az ipari park fejlesztése, bővítése. Az ipari park területén igyekeztünk megteremteni az ott működő vállalkozások számára a már régóta megérdemelt, megfelelő környezetet, amely hozzá tud járulni további sikereikhez. Egy város gazdaságát a megbecsült vállalkozások képesek erősíteni. Azonban ehhez elengedhetetlen a kölcsönös tisztelet, együttműködés, együttgondolkodás. Úgy hiszem, hogy ezt a fajta erős kapcsolatot sikerült kialakítanunk. Az ő áldozatos munkájuk nélkül Dombóvár sem tudna fejlődni. Ez a közös munka teszi sikeressé településünket. Kedves dombóváriak! Bár a mai délután a díjazottakról szól kiemelten, de engedjék meg, hisz ezt legkedvesebb kötelességemnek tartom, hogy köszönetet mondjak városunk lakosságának. A 2023-as évben lendületet vett a város fejlődése, felzárkóztatása, mely az önök támogatására, türelmére és együttműködésére volt szükség. A mai ünnepség arra is alkalmat teremt, hogy elgondolkodjunk, hogy is folytassuk. Hiszen egy közösség, egy város építése egy soha véget nem érő folyamat. Elképzeléseink, terveink megvannak az elkövetkezendő 5 évre, melyek előkészítésén már nagy lendülettel dolgozunk. De mindannyian tudjuk, hogy mindezek a megvalósulásig csak papírlapokra vetett szavak. Az elkövetkező időszakban még nagyobb összefogásra lesz szükség ahhoz, hogy terveink sikeresen megvalósulhassanak. Hiszem és tudom,
hogy azzal az összefogással, amelyel elindítottuk a város talpra állítását, a jövőben is szép sikereket érhetünk majd el. Folytassuk együtt tovább. Köszönöm megtisztelő figyelmüket. Isten éltesse Dombovárt, a mi városunkat. Tisztelt polgármester úr, tisztelt hölgyeim és uraim! Nem akarok rögtön az elején ünneprontó lenni, de egy várost valójában nem a városi cím teszi várossá. Hiszen tudunk jócskán olyan településekről Magyarországon, amelyek büszkén birtokolják a városi címet, ám ez a városi cím valójában csak névleges elnevezés egy politikai kegynek az eredménye, és valójában semmilyen következménnyel nem járt. A város ugyanúgy éli tovább az életét, mint korábban, amikor faluként élte az életét. Nincsen térségi kisugárzása, nem válik a térség vezető településévé, nem vágynak ott lakni az emberek, hanem csak éldegélnek a hétköznapokban, és a húzó ereje sem jelenik meg, sem a térség, sem a nemzetgazdaság, sem az ország társadalmi élete szempontjából. Vannak olyan városok, amelyek a hagyományban élnek, amelyek büszkék a múltjukra, és amelyek azért városok, mert jelentős történelmi múlttal rendelkeznek. Valamikor a történelmükben történt valami, nevezetes esemény, amelyre időről időre még mindig emlékeznek, és amely a közösségiség alapját jelenti. És vannak olyan városok, ahol a közösség alapja az ambíció, a jövőre vonatkozó tervek, a tenni akarás, az, hogy a közösség nem nyugszik meg abban a létben, abban a sorban, amiben a mai nap található, hanem a jövőre vonatkozóan ki akar törni, növelni akarja húzóerejét, növelni akarja vonzerejét, és jelentősebb szerepet akar játszani az ország vagy akár Európa életében. A legszerencsésebbek azok a városok, amelyek olyan közösségek, ahol a hagyomány és az ambíció egyaránt megtalálható. Amelyek olyan közösségek, amelyek büszkék lehetnek a múltjukra, fel tudják sorolni, meg tudják nevezni hőseiket, akiknek a teljesítményéhez köthető az, hogy ma is jelentős szerepet játszik a település. Ugyanakkor a hagyomány nem zárja be őket, hanem a jövőre vonatkozóan újabb és újabb terveket tudnak megfogalmazni, és ezeket végre is tudják hajtani. Dombóvár a Dél-Dunántúl egyik jelentős települése, amelyet már csak a hagyományai és a múltja is feljogosít arra, hogy a jelentős települések között, a jelentős városok között tartsuk számon. Ugyanakkor 154 évvel ezelőtt már egyszer átlépte azt a küszöböt, amely a pusztán a hagyományból élő mezővárosok vagy települések kategóriáját jelentette, hiszen amikor ideért a vasút, a kor űrhajózása, megjelentek Dombóváron a vasutasok, a kor űrhajósai, akkor egy olyan ambíciózus közösséggé is tudott válni, amely nem csak az akkori ma, de még a mai holnap hőseiből adódó közösséget is hozta létre. Dombóvár, amely az elmúlt 150 év magyar gazdaságtörténetének, közlekedéstörténetének és kultúrtörténetének is meghatározó szereplője, amely akkor mert élni a modernitás, a jövő által nyújtott lehetőségekkel, erre építette a jövőképét, és vált rendkívül sikeres várossá, kereskedőközponttá és közlekedési csomóponttá itt a Dél-Dunántúlon. Aztán peregtek az évtizedek, és ahogyan talán eljárt az idő a vasút fölött, talán csak mi hanyagoltuk el egy kissé ezt a közlekedési eszközt, úgy, mintha Dombóvár is egyre inkább ismét a hagyomány felé fordult volna, és kezdte volna elveszíteni a jövőre vonatkozó ambícióit, a jövőre vonatkozó terveit. Éppen ezért külön öröm számomra az, hogy az elmúlt években Dombóvár, mintha ismét megtalálta volna ezeket az ambíciókat. Mintha ismét merne bátran a jövő felé fordulni, újra megfogalmazni a saját helyét, szólni a környékbeli Tolna, Somogy, Baranya vármegyei településeknek, hogy figyeljenek fel Dombóvárra, igényt jelent be arra, hogy ismét vezető szerepet töltsön be itt a térségben. És ehhez most a kormány is úgy tűnik, hogy segítséget tud nyújtani.
Három évtizednyi elhanyagoltság után elkészítettük a Dél-Dunántúli Komplex Fejlesztési Nagytérségi Programot, amelynek az a célja, hogy az országban egyre nyilvánvalóban jelenlévő észak-déli fejlettségi különbséget csökkentsük, azoknak a déli régióknak, déli térségeknek segítséget nyújtsunk, amelyek önhibájukon kívül az elmúlt 30 évben a fejlődés szélére sodródtak. Hiszen nem az itt élők szorgalma, nem az itt élők tudása, hanem az országos politikai döntéshozók hanyagsága, oda nem figyelése eredményezte azt, hogy ez a térség egy kicsit az évezred fordulóján, mintha elfeledett térségé vált volna. Ismerjük azokat a mutatókat Dél-Dunántúlról, elsősorban Baranyából, amelyek egy meglehetősen borús jövőképet vázoltak fel. Pontosan tudjuk, hogy Pécs, amelynek regionális központnak kellene lennie, és amely a Dél-Dunántúl regionális központja is volt évszázadokon keresztül, az utóbbi időben hogyan vesztett teret egyre inkább a magyar gazdaságban, a kulturális életben és társadalmi életben, és pontosan tudjuk, hogy hogyan lettek vesztesek azok a térségek, amelyek Pécsre támaszkodva, Pécs központi szerepére támaszkodva alapozták a terveiket. A mi dolgunk és a mi feladatunk, hogy segítséget nyújtsunk Dombóvárnak, Dombóvár ambíciózus közösségének, a közlekedési infrastruktúra javításával, a közúti közlekedés, a bekötöttség javításával és hatékonyabbá tételével, a munkahelyeket teremtő beruházások segítésével, az itt élők hétköznapjait is tegyük könnyebbé, egyszerűbbé, és ezáltal a közösségek életét is vidámabbá, derűsebbé. Ehhez kívánok Önöknek már a közeljövőben is sok sikert, és mindenekelőtt jó egészséget, hiszen minden közösség csak akkor tud ambíciózus lenni, ha tagjai egészségesek és boldogok. Isten éltesse Dombóvárt. Köszönöm figyelmüket. Megmondom őszintén, azt hittem már kimaradtam a műsorból, és hátradőltem, és élveztem miniszter úrnak a beszédét, tisztelt miniszter úr, polgármester úr, tisztelt egyházi és világi vezetők, kedves dombováriak, meghívott vendégek, hölgyeim és uraim, én is sok szeretettel, nagy tisztelettel köszöntöm Önöket a mai városnapi ünnepi rendezvényen, amikor arra emlékezzünk, hogy 54 évvel ezelőtt, 1970. április 1-én, az idén a húsvét miatt egy hét csúszással, de a város megkapta a városi rangot. Igazából ez a történelmi dátum számunkra lehetőséget teremt arra, hogy megemlékezzünk a történelmi múltra, mindazokra a történelmi eseményekre, illetve azokra a személyekre, azokra az emberekre, azokra a dombováriakra, akiknek köszönhetően Dombovár már a múltban, a 19. században elnyerte a városi rangot, azokra az emberekre, akik a török után újra életet teremtettek itt a volt hódoltság területén, és nyilván mindenkire, akiknek köszönhetően nem csak a város, hanem a környező települések is, egyáltalán ez a környék fejlődni tudott. És lehetőséget teremt arra, hogy meghatározzuk a jelenünket, és a jelenből tudjunk következtetni a jövőre, illetve ebből erőt merítsünk, és a jövőt meg tudjuk alkotni. Miniszterelnök helyettes úrnak van egy nagyon jó vicce a jövőre vonatkozólag, amikor a hitközségnek a tagja, egyik tagja elmegy a rabbihoz, és megkérdezi a rabbit, hogy rabbi, meg tudnád-e mondani, hogy mi lesz? A rabbi elgondolkozik, azt mondja neki, hát hogy mi lesz, azt meg tudom mondani, de hogy addig mi lesz, azt nem tudom. Egy kicsit mi is így vagyunk ezzel, dombováriak, vendégek és mindenki, aki itt él, hiszen nem tudjuk, hogy mit hoz a jövő. Viszont ahhoz, hogy a jövő valami olyan irányt vegyen, ami számunkra tetsző, és amivel mi is szeretnénk élni, illetve amit a saját gyermekeinknek, unokáinknak szeretnénk átadni, az a felelősség rajtunk van ma élő embereken, ma alkotó, ma tevékenykedő, ma dolgozó embereken. És ahogy miniszter úr is mondta a beszédében, valóban így van, az elmúlt évtizedekben ez a régió, a Dél-Dunántúli régió a többi régióhoz képest, mintha leszakadni látszódna. Több történelmi, gazdasági, politikai oka van ennek,
de a tényt nem kerülhetjük el. Nekünk feladatunk az, hogy újra az országos vérkeringésbe ezt a térséget, illetve a térség minden egyes települését, kistérségét, járását bekapcsoljuk, hiszen a térségen belül, vagy a régión belül is óriási gazdasági különbségek vannak, és újra vissza tudjuk illeszteni ezt a régiót nem csak az országos, hanem az uniós vérkeringésbe is. Ez számunkra, itt Dombóváron élőknek számára elengedhetetlen dolog az, hogy a közlekedési csomópont jelleget meg tudjuk erősíteni. Aminek ez a város köszönheti a városi rangját, egyáltalán az, hogy a 19. század végén a többiek közül ki tudott emelkedni, az elsősorban a közlekedési csomópont jelleg, ami vonzotta a kulturális, az oktatás és a gazdasági tényezőket. Ez a vasút volt abban az időszakban. A vasút megerősítésén túl nekünk dolgoznunk kell azért is, hogy közúton is elérhető legyen Dombóvár, illetve a dombováriak az ország többi térségét el tudják érni. Az itt élő embereknek a legfontosabb jövőbeni fejlesztés a Kaposvárral, illetve a 67-es úttal való, gyorsforgalmi úttal való összeköttetés, amely biztosítja azt, hogy azon keresztül az M7-esen akár a fővárost, akár pedig az ország más térségeit gyorsan, biztonságosan meg tudják közelíteni, illetve azok is meg tudják közelíteni. Ennek köszönhetően a gazdasági vérkeringésbe még inkább tudjuk bekapcsolni ezt a várost. Számunkra ez a legfontosabb az itt élő emberek számára a következő évi beruházásoknál. Látjuk azt, hogy az elmúlt években mi változott meg itt Dombóváron. Ha visszaemlékezünk a 2019 előtti időszakra, akkor azt mondhatjuk, hogy ez a térség, illetve annak a központja Dombóvár szembe ment a térség településeivel, szembe ment a vármegye többi településével, illetve az ország jó részével. A város békétlenség, széthúzás és bizalmatlanság jellemezte. 2019-es önkormányzati választások után az új polgármesterrel, Pintér Szilárddal, képviselőtársaival ennek a békétlenségnek vetettünk véget. A város közélete kiegyensúlyozottá vált, és nyugodtan mondhatjuk azt, hogy a jövőbe vetett hite is a dombováriaknak megerősödött. Nem kisebb a tét a következő önkormányzati választások során sem, június 9-én, hogy ezt a békét, ezt a társadalmi békét, kiegyensúlyozottságot, ami kell egyébként ahhoz, hogy ez a város megőrizze a térségen belül az oktatási, kulturális és gazdasági központi jellegét, ezt tudjuk folytatni. Ehhez a folytatáshoz kívánok én sok erőt, és nyújtok is segítséget polgármester úrnak, a képviselőtestület tagjainak, illetve azoknak köszönetet mondok, akik nem indulnak a választáson, és természetesen sok sikert kívánok a jelöltjeinknek, hiszen én úgy gondolom, hogy a város tudja folytatni a fejlődését, az itt élő embereknek a javára fog ez megtörténni. Köszönöm szépen a meghívásukat, Isten éltesse Dombóvárt. Köszönöm. Vízin Balázs kollégám mellett én is szeretettel köszöntöm Önöket, jó Önökkel együtt ünnepelni. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, gála műsorunkat a kitüntetések átadásával folytatjuk. A Dombóvárváros önkormányzata képviselőtestülete a város társadalmi, tudományos, kulturális, művészeti, közoktatási, sport és gazdasági életben elért kimagasló érdemek és rangos életművek elismerésére városi kitüntető díjakat alapított. Az elismeréseket minden évben az ünnepi gálán vehetik át az arra érdemesek. A következő fotók, méltatások, kisfilmek a város kitüntető díjai idei méltó birtokosait mutatják be. Felkérném dr. Navracsics Tibor miniszter urat, Potápi Árpád János államtitkár urat és Pintér Szilárd polgármester urat, hogy foglalják el a színpadon a díj átadói székeket. A díjak átadását a Dombóvárváros elismerő díszjelvénye kitüntetés átadásával kezdjük.
a Dombóvárváros elismerő díszjelvénye kitüntetés annak a személynek adományozható, aki Dombóvárváros érdekében folyamatosan több éven keresztül kifejtett munkájával kiemelkedő érdemeket szerzett a város fejlődésében, vagy munkaköréből, választott tisztségéből, vagy tevékenységéből fakadóan feladatait az átlagosnál magasabb színvonalon és eredményességgel látta el. A Dombóvári Képviselőtestület 2024-ben 5 személyt részesített e megtisztelő kitüntetésben. Az első díszjelvényes zenekart és mozdonyt is vezet. Dombóvárváros elismerő díszjelvénye kitüntetésben részesült a sikeres zenei és előadó művészeti pályafutása, kulturális értékteremtő munkássága, valamint elhivatott színházi tevékenysége elismeréseként Bókai Zoltán. A Dombóvári Vasutas dinasztiába született zenész tehetsége és abszolút hallása korán kiderült. Fiatal korától zongorázni és hegedülni tanult. A Pécsi Művészeti Szakközépiskolában zeneelmélet szakon végzett, majd tanulmányait a Pécsi Tudományegyetem művészeti karán ének-zenetanár karvezetés szakon folytatta. 1993-ban alakult meg vezetésével a Zsűri Zenekar, amely fennállásának több mint 10 éve alatt több száz koncertet adott bulizenekarként, valamint ismert hazai előadók kísérő zenekarában működött közre. Karmestere volt Molnár Ferenc Karamell, az Omega és a Gimes nagyszabású koncertjeinek. 2002-ben billentyűsként a Pécsi Nemzeti Színház Valahol Európában című darabjába került, amely több mint 100 előadást ért meg. Ettől fogva folyamatosan dolgozott a színházban, több prózai darab zenei felelőse, operettek, műzikelek, zenés játékok zenei vezetője, hangszerelője, 2007-től pedig karmestere is. Az ő nevéhez fűződik többek között a Légy jó, mint halálig című műzikel hangszerelése, és első élőzenekaros bemutatója is. Zenét írt a Pécsi Balett Bonnie és Clyde című előadásához. Továbbá a Pécsi harmadik színházban több mesejáték zeneszerzője volt. Jelenleg a Pécsi Nemzeti Színház zenei vezetője, a Pécsi Vasutas Koncertfúvószenekar karmestere, továbbá a Budapesti Operettszínház karnagya, valamint 25 évnyi szünet után egy vasúti fuvarozó cég mozdonyvezetője. Sokoldalú művész, aki számos előadással örvendezteti meg a közönséget. Tavaly elnyerte a Pécsi Teátrum Balikó Tamás nívódiát, amit évente a legkiemelkedőbb művészi teljesítmény nyújtó társulat tagjainak adományoznak. Most szülővárosa is tisztele kvalitásai és életműve előtt. Megkérném, hogy fáradjon a színpadra. Dombóvár városán önkormányzatának képviselő testülete 2004-ben Dombóvár város elismerő díszjelvénye kitüntetést adományozott a kiváló zenés és zeneoktató Balaskó János részére. A dombóvári születésű muzsikus alsós korában kezdett el trombitán játszani a helyi zeneiskolában, amely a mai napig a fő hangszere. Kiváló karmesterek terelték a zenei pálya felé. Tanulmányait a Pécsi Művészeti Szakiskolában trombita szakon folytatta, illetve a Dombóvári Zeneiskolában részfúvós szakoktatóként dolgozott, és a helyi Philips szalonzenekarban muzsikált közel 2 évtizeden át. Időközben folyamatosan képezte magát, művelődés szervezői, andragógus és óvodapedagógusi végzettséggel is bír, tavaly előtt pedig drámapedagógiai területen tett pedagógusi szakvizsgát. 1990-ben vette át a Dombóvári Városi Fúvószenekar irányítását, majd a budapesti karmesterképző elvégzésével szerezte meg az elméleti és a gyakorlati tudást az együttes vezetéséhez, amelyet 2007-ben formált egyesületté és adott ezzel új lendületet a szervezetnek. A Dombóvári Zenész Egyesület berkein belül létrehozta az Alte Herren Blaskapella formációt, amely elsősorban magyarországi sváb népzenét ad elő.
A helyi német nemzetiségi önkormányzat hangszerekkel és kottákkal támogatja ezt az értékmentő és őrző tevékenységet. Dombóváron, a testvérvárosokban és a környékbeli településeken az elmúlt több mint 3 évtizedben az általa vezetett fúvosokkal több száz önkormányzati, valamint civil rendezvényen örvendeztette meg a közönséget magas színvonalú produkcióival. Élete során fiatalok százait tanította zenélésre és színjátszásra, újabban interaktív zenebohóc műsorával igyekszik maradandó élményeket szerezni a gyerekeknek. A helyi zenei nevelésért a zeneiskolát segítő alapítvány korábbi elnökeként is sokat munkálkodott, ötletgazdája és szervezője a városunkban évente megrendezett Harmónia Unió fuvozenekari találkozónak. Közösségépítő és formáló tevékenységével, társadalmi megbecsülésével, továbbá Dombóvár zenei élete érdekében kifejtett erőfeszítésével méltán érdemli, hogy fejet hajtsunk előtte. Kérem, hogy fáradjon fel a színpadra. Alázatos pasztoriális tevékenysége, a város katolikus közösségének lelki gondozása érdekében tanúsított fáradhatatlansága és példamutató emberi tisztessége elismeréseként elismerő díszjelvényesnek mondhatja magát dr. Hegedűs János. Szekszárdon született, az emberek felől történő elköteleződése már gyermekkorában is megfogalmazódott benne. Az általános iskolát a szülővárosában járta, középiskolája pedig az esztergomi Ferences gimnázium volt. A pécsi egyházmegye papnövendőkeként a szemináriumi teológiai tanulmányait Veszprémben kezdte, végül Pécset folytatta és fejezte be. Májer Mihály megyés püspök 2000-ben szentelte pappá a pécsi székesegyházban. Lelkipásztori szolgálatát káplánként Dombováron kezdte, ahonnan Szent Lászlóra került, és több környékbeli település plébánosa lett. 2005. decemberétől Tamásiban szolgált 12 évig. A város képviselőtestülete Tamási város díszpolgára kitüntető címmel fejezte ki a megbecsülését. Dombovára 2017-ben tért vissza, miután Udvardi György püspök ide nevezte ki plébánosnak. A Pázmány Péter Katolikus Egyetemen 2006-ban szerzett kánonjogi licenciátusi fokozatot, 2009-től egyházmegyei bíró a pécsi püspöki bíróságon, 2012-től a püspök bírósági helynöke. 2016-ban fejezte be civil jogi tanulmányait a Pécsi Tudományegyetem állam és jogtudományi karán, és szerzett jogi diplomát, tavaly óta pedig családjogi szakjogász képesítéssel is rendelkezik. Dr. Hegedűs János kedvelt a dombovári hívek körében. Lélekemelő prédikációival mindig ünnepélyessé teszi a szentmiséket, amelyeken nem csak az idős és középkorosztály, hanem fiatal családok és diákok is szép számmal képviseltetik magukat. Ez köszönhető annak is, hogy a papi hivatását nem munkának, hanem szolgálatnak tekinti. Fontos szerepet vállal a keresztény értékek közvetítése és a vallási nevelés területén is a helyi intézményekben. Szervezőkészsége, együttműködésre való hajlandósága, jó akarata, illetve a közgondolkodást formáló képessége a város mindennapi életében is érezteti hatását, és reméljük, hogy még sokáig Dombováron fogadhatjuk tőle Isten áldását. Megkérném, hogy fáradjon fel a színpadra. Fogadhajtóként elért országos ismerséget jelentő eredményei, továbbá a nemes állatok barátjaként kivívott érdemei elismeréseként, díszjelvényesként a dombovári híressége képzeletbeli csarnokába került be, Tiger Endre.
Dombóvár tüskei lovardájában szívta magába a lovas tudást, a karizmatikus és szigorú fegyelmet megkövetelő stílusikon Fehér István keze alatt. Feleségével dr. Puchner Ildikóval együtt, fiatalkoruk meghatározó és életük egyik közös pontját képező helyszínén, a Döbrökös községhez tartozó Sütvénypusztán igyekeztek folytatni a nagymúltú lótenyésztést, emléket állítva a Dőri család által alapított, egykor Európa szerte híres Sütvényi ménesnek. 2012-től vesz részt a Nemzeti Vágta római kori kocsiversenyeket felidéző fogatvágta versenyein. Tigerendre 2023-ban már 5. alkalommal vehette át a győztesnek járó serleget és babérkoszorút, miután a méneséhez tartozó 8 éves kisbéri félvérek húzta kettes fogatért elsőként a célba. Családja nem csak támogatja, a felkészülésből is kiveszi a részét, amelyhez a Sütvényi Lovasközpontjuk minden feltételt biztosít. Ezt sok évnyi munka, energia és kitartás árán sikerült megvalósítani, és ezáltal megmenteni a magyar lótenészés múltjának egy dicső darabkáját. Szenvedélyességének és a fiatalokat megszégyenítő lendületének köszönhetően a Sütvényi fogat minden bizonnyal még sokszor fog örömteli pillanatokat szerezni a nemzeti vágtákon. Most lovak és kocsi nélkül kérem, hogy vágtázzon a színpadra. Kedves dombováriak, tisztelt hölgyeim és uraim! Folytatjuk a díjazottak sorát, és ne szakítsanak jó szokásuk, a nyugodtan lehet tapsolni, amikor elhangzik a név. Pedagógus életpályája, valamint Dombóvár kulturális élete és közössége érdekében tanúsított önzetlensége elismeréseként az elismerő díszjelvényesek idei 5-ös fogatának tagja Markovics Magdolna. Aki Almameléken született, tanulmányait a dombóvári Zrínyi Ilona általános iskolában kezdte, majd a Gőgös Ignác gimnáziumban érettségizett. A matúra után a kaposvári megyei könyvtárban dolgozott, illetve Szombathelyen sikeresen elvégezte a népművelés könyvtárszakot. 1975-ben került vissza Dombóvárra, és az Apácai Csere János szakközépiskolában helyezkedett el iskolai könyvtárosként. A munka mellett képezte magát, és előbb Pécset abszolválva a magyar szakot, majd az ELTE-n annak egyetemi kiegészítőjét. Mindeközben folyamatosan tanított esti tagozaton, végül főállású tanár lett, és nyugdíjazásáig erősítette a nevelőtestületet az intézményben. Dombóvár kulturális és irodalmi életének mindmáig aktív résztvevője, szervezője, 10 évig volt tagja a Kapos Kórusnak, alapítója és egyik vezetője a dombóvári székely, közel 20 évig vezette a Vas Albert olvasókört. 2023-ban ő nyitotta meg az I és Illés helytörténeti kiállítást, valamint kortársunk Vas Albert címmel tartott előadást. Szintén az elmúlt esztendőben indult útjára közkedvelt beszélgető sorozata az 5 órai tea Markovics Magdolnával. Évek óta lelkiismeretesen vezeti a dombóvári római katolikus plébánia hivatalát, ahol nagy figyelemmel és kedvességgel segíti a híveket az ügyeik intézésében. Életútja, személyisége, tenni akarása és a városért végzett áldozatos ténykedése méltán teszik érdemessé arra, hogy immár városi kitüntetként fáradjon fel a pódiumra, ahol nagyon sok kellemes percet szerzett a dombóvári műkedvelőnek. Kérem, fáradjon fel a színpadra! A Dombóvár elismert közössége díjjal az a Dombóvár
közéletében megbecsülésnek örvendő közösség jutalmazható, amely legalább 5 éve folytatja a város életében meghatározó tevékenységét. A dombovári úszósport érdekében kifejtett erőfeszítései és az utánpótlás nevelés terén végzett eredményes tevékenysége elismeréseként immáron a Dombóvár elismert közössége díj méltó birtokosa, a Dombóvári Sportiskola Egyesület. A szervezet méltatásaként kérem, kövessék figyelemmel az alábbi kisfilmet. Dombóváron tényleg nagyon régóta létezik úszás. 1930-as évektől már létezett ez a sportolási forma, de hivatalosan és szakosztályi formában a versenyúszósport 1973 óta működik. Tavaly ünnepelte a dombovári úszósport a fennállásának 50 éves jubilómi évfordulóját. Erről meg is emlékeztünk Gunarosban egy úszó találkozó és egy hazai házi úszóverseny keretében, ami nagyon jól sikerült. És szerencsére mindig elhivatott edzők és sok ügyes gyerek volt a dombovári úszósport aktív részese. Így volt ez a kezdetektől, így volt ez az elmúlt évtizedeken át, mind a mai napig. És a dombovári úszósport tényleg, mint tudjuk, Rózsa Norbert személyében olimpiai bajnokot is adott a magyar nemzetnek, illetve olimpikont is adott, utánpótlás válogatott versenyzőket adott, és rengeteg magyar bajnokot is adott. Nagyon magas színvonalú szakmai munka folyik. Első körben nyilván ez a legfontosabb feladatunk edzőknek és szakosztályvezetőknek. Ez jelenleg úgy néz ki szakosztályunk, hogy 6 csoporttal dolgozunk, több mint 110 gyerekkel, és ebben 5 edző vesz részt ebben a munkában, illetve ezen kívül van még egy olyan segítők, illetve vezetői réteg, akik az adminisztratív és pályázati, illetve egyéb szervezési feladatokat ellátják. Ezen kívül, a szakmai munkán kívül igyekszünk az Egyesületben minél jobb környezetet, hangulatot és közösséget létrehozni. Ebből kifolyólag sok olyan programjaink vannak, amiket magunknak szervezünk tulajdonképpen. Ilyenek a családi napok, a házi versenyek, illetve az ünnepnapokon történő megemlékezések. Ezek azt gondolom, hogy nagyon fontosak, mert nem csak a szakma, amiért a gyerekek itt vannak, hiszen úszni már megtanultak, tudnak, és sokuk közülük már versenyző is, de azt gondolom, hogy ez csak akkor működhet jól, ha a szakmai felkészítés mellett egy jó hangulatú oldott közegben tudnak dolgozni. Nagy büszkeséggel tölthet el minket, hogy a képviselőtestület érdemesnek tartotta a szakosztályt erre az elismerésre. Bizonyára motiváló edzőknek, gyerekeknek egyaránt. Szerencsére sok-sok díjazottunk, kitüntetettünk van már az úszósport berkein belül, mint úszó. És hát azt hiszem, hogy most az Egyesület, a szakosztály is részesül egy ilyen elismerésben, ami a közösség erejét is jelzi. Ez azt hiszem, hogy az egyik legfényesebben csillogó pont lehet az Egyesület életében, úgyhogy ezúton is köszönjük. Nem is gyorsban, de azért egy jó tempóban megkérem Fehérvári Levente urat, az Egyesület vezetőjét, hogy fáradjon fel a színpadra, és fogadja az elismeréseket.
az Ivanics Antal díjat a dombóvári gazdasági élet kiemelkedő szereplőinek elismerése érdekében alapította a város képviselőtestülete. A település gazdasági életében betöltött meghatározó szerepe a betongyártás és az építőipari alapanyagok forgalmazása terén végzett sikeres tevékenysége, illetve a társadalmi szerepvállalása elismeréseként az idei díjazott a Kokó Beton Kft. A következő pár percben a kitüntetett családi vállalkozást ismerhetjük meg. Édesapám egy köműves vállalkozó volt, már 60-as években. És ugye, hát én utána én mint inos voltam, már akkor belejöttem abba, hogy én mint vízvetékszerelő, nekiálltam utána mindjárt fürdőszobákat csinálni. Én nem műszök rá, én is még inos voltam, egy 50-es éve órabére kezdtem. És mikor felszabadultam, utána már 5-6 forint volt. De hát mondjuk akkor egy jobb volt a forint, mint most egy kicsit. Én már mondom, 63 óta építőiparban dolgozom. Csak aztán ugye hát közben édesapám, mikor én, hát a szegény, mikor abbahagyta a vállalkozást, mert beteg lett, akkor hát én is abbahagytam, és utána lettem én fuvarozó. Vettem egy ifalt, és akkor azzal fuvaroztunk. Hitelből kellett mindent megvenni, mert nem volt rá pénzem. De abban az időben fölmertem rá venni hitelt, mert hát megmondom, volt munkám bőven. A feleségemmel kerültünk ide 94-ben. Mi ezt ketten csináltuk, utána jött a kisebbik fiam, a Roland, az már itt van 25 éve. Utána jött a nagyobbik, az itt van körülbelül 6 éve. Úgyhogy ez teljes családi vállalkozás. Úgyhogy, sőt, most már még az unokák is lejönnek, így aztán néha kicsit ráérnek, akkor besegítenek itt a kiszolgálásba. Hát mire a nejelme, megmondom őszintén, 10 órát lenyomtunk. Mire ide jöttünk, még befejeztük, még hazaértünk, mert nem lakok messze egyébként, de 10 óra elment naponta. Úgyhogy nem gyerekjáték. Nem úgy van, mint a nagyfelé mondja az énekben, 8 óra munka, 8 óra pihen is, 8 óra szórakozás. Itt csak munka volt, hála is. És akkor hozzá a levelet, hogy én meg a feleségem, Dombóvár város 54. évforduló alkalmából, Ivanics Antal díjat fogjuk majd megkapni április 6-ra. Hát én megmondom őszintén, hogy 7-ig alig akartam eljönni, meg a nejem is, hogy milyen kitüntetésben fogunk részesülni. Nagy megtiszteltetés ez a várostanári képviselőtestülettől, hogy 75 éves koromban ilyen kitüntetésben részesítő a családomat. Mert a feleségem is megérül, mert hát együtt szenvedtük ezt a 30 évet itt a keverőben. Biztos télen, nyáron, hidegben, melegben, esélyben, hóban, mindenben. Remélem, hogy nem fogja munkának tekinteni, hogyha felhívom nagy tisztelettel a színpadra Kovács Elemér urat és kedves feleségét Ilonkát, hogy fogadja az elismeréseket. Fáradjon fel a színpadra.
A Proopido Dombovár díszpolgári cím a legmagasabb helyi elismerés. Annak adományozható, aki Dombovárváros érdekében húzamosabb időn át kiemelkedő tevékenységet folytatott, illetve a tudományok, a műszaki alkotások, a művészetek, a gyógyítás, az oktatás-nevelés, a sport vagy egyéb területen kivételesen magas színvonalú, példaértékű eredményt ért el. A Dombovári Képviselőtestület rendszerint évente egy díszpolgári címet adományoz. Az idei esztendőben is egy olyan személyre esett a választás, aki jogosan megérdemli a város közösségének kalaplengetését. Az önkormányzat legfőbb prémiuma 2024-ben Proopido Dombovár díszpolgári címet adományozott a Magyar Ügyvédi Kamara elnöke, dr. Havasi Dezső részére, aki elfoglaltsága miatt egy későbbi időpontban veszi át az elismerést. Most néhány percben a hazai jogásztársadalom kiemelkedő alakját láthatjuk és hallhatjuk. Az első levegővételem Dombováron volt a szülőotthonban. Tehát amikor édesanyám, mi kikerültünk ikertestvéremmel, ugye Havasi Jánossal, ikerszülés volt, ami ott derült ki. Az általános iskola után törvényszerű volt, hogy a Dombovári gimnázium, akkor úgy hívták, hogy Gőgös Ignác gimnázium, ma I. és Gyula gimnázium, és oda felvételiztünk vagy ki az olasz-francia tagozatra, és hát nagy örömünkre, tehát abban az időben nem volt teljesen törvényszerű, hogy pap gyerekként ugye középiskolába ilyen módon ugye bekerültünk, de Kovácsi Tibor osztályfőnök úr és olasz tanárom vezetésével hát fantasztikus évek következtek, nagyon jól megtanultam olaszul, ami érettségiztem is belőle, ebből öröki hálás vagyok, hiszen a munkám során gyakorlatilag a mai napig többek között ebből élek. A 60-as évek végén már olyan jelzés jött, hogy a korábban papgyerekek számára tiltott tanári és jogi pálya is esetleg nyitva állhat. És megpróbálkoztunk vele, és mind a kettőnket fölvettek a Pécsi Egyetemre. A felvételiztető professzor, a Benedek rettegett római jog professzora volt, aki egy véletlen folytán, egy kérdés kapcsán megtudta, hogy én beszélek olaszul, és átváltottunk olasz nyelvre, és így a felvételi vizsga ezután olasz nyelven folytatódott, és hát ott az olasz irodalom kultúrán rögtön átszánkáztunk, és hát akkor a minden zavaró tényező, Kis Párt megbízott, mindenki ki volt rekesztve, és akkor éreztem, és az eredménye meg is lett, hogy felvettek. Egyetem után következett Győr, ugyanis feleségemmel, hát és mai napig 50 éves házasok vagyunk, az egyetem alatt évfolyamtársak voltunk, összeismerkedtünk, szerelem, és össze is házasodtunk, és utána egyetem elvégzése után, 76-ban, akkor rám a Magyar Vagon és Gépgyárhoz kerültem, megmondtam, hogy hát jogászként, de mint kamarai titkárként én felvilágosítást adok külföldieknek, belföldieknek, hogy kell egy KFT-t csinálni, vagy BT-t, és utána ajánlanom kellett egy ügyvédet, aki azt megcsinálja, mert én nem voltam jogosított, mint kamarai titkár. És mondtam, hát ezt miért nem tudom én akkor tovább csinálni, és visszamentem a pályára, és jogtanácsosként, és 91-től pedig hát a mai napig ügyvédként dolgozom. A Magyar Ügyvédi Kamara elnöke az én felfogásom szerint szolgálatot végez. Azt szokták mondani, akinek víziói vannak, az menjen orvoshoz, de én úgy éreztem, hogyha ezt a megtisztelő választást, ezt a felkést elfogadtam, azt mondtam, hogy ebben a ciklusban én ezt most szeretném úgy kitölteni és úgy befejezni a pályám, úgyhogy mindaz, ami az életpályám során így leülepedett és úgy megszerzett tapasztalat, most ezt egy kicsit átadni úgy, hogy erre módon van ezt a folyamatot befolyásolni, egy kicsit irányítani, egy kicsit moderálni. Csodálatos megtiszteltetés, hogy díszpolgár, szeretném ezt azon kívül, hogy hálásan megköszönöm a polgármester úrnak, a képviselőtestületnek és mindenkinek,
valamilyen módját megtalálom, hogy ezt a vonzalmat feléleszem, és adott esetben nem tudom, hogyan tudom pótolni a pótolhatatlan, de hogy még a hátralévő időmben és hát az együttműködésünkben valamilyen formában ezt kamatoztatni. Kedves közönségünk, következzen ismét egy zenei műsorszám. Kérem, fogadják szeretettel Pápai László díszjelvényes zenetanárunkat és tanítványainak műsorát. A közreműködő fiatal zenészek név szerint Horváth Janka, Pávkovics András, Zsók Milán, Naszvadi Boldizsár, valamint Kintner Ádám. Fogadják őket szeretettel. Thank you.
A továbbiakban a Dombóvár ifjúsági díjai kerülnek átadásra. A Buzánszky Jenő díj, az Ambrus Sándor díj és a dr. Péter Gyula díj együtt képezi Dombóvár ifjúsági díjait. Az idei évben a Buzánszky Jenő díj esetében 3, a másik két díjnál pedig 2 ifjú polgár és egy csoport részesül elismerésben. A dr. Péter Gyula díj átadása következik. A dr. Péter Gyula díj a tanulmányokban kimagasló eredményeket felmutató fiatalnak vagy fiataloknak álló csoportnak adományozható. 2024-ben a kitüntetést magáénak mondhatja Rupper Dominik Bálint. Dominik a Dombovári I. és Gyula gimnázium diákja a 8 osztályos gimnáziumi tagozaton. Rendkívüli elánnal bíró, sokoldalú tanuló, tanulmányi eredménye minden évfolyam végén kitűnő volt. Ez is bizonyítja, hogy számára egyformán fontos minden tantárgy. Mindenben a tökéletességre törekszik. Tevékeny szerepet játszik osztálya is az intézmény közösségi életében. Példás szorgalommal és magatartással rendelkezik. Tehetségét többféle területen is kamatoztatja. Aktív résztvevője a különböző tanulmányi versengéseknek. Ezekre mindig alaposan felkészül, ezt tükrözik az elért eredmények is. Szinte mindig az élmezőnyben végez, legyen szó sporttörténeti vetélkedőről, szellemi diákolimpiáról, anyanyelvi, matematika vagy éppen biológia versenyről. Nagyon szerteágazott tudást és képességeket birtokol, hiszen a sportot sem hanyagolja, ő is a kosárlabdapályán érzi igazán elemében magát. Személyisége megtestesíti az épp testben épp lélek jelmondatot, méltán vívta ki a középiskolája és a város közösségének tiszteletét. Megkérem, hogy fáradjon a színpadra. A kitüntetést szintén kiérdemelte Csizmadiak Szénia Roxana. Szénia első alma mátere a Dombóvári Belvárosi Általános Iskola volt, ahol minden évben nagyon jó bizonyítvány szerzett. Érdeklődési köre már ekkor nagyon változatos volt. Tudásvágyát és sokrétűségét mutatja, hogy több különböző típusú, például nyelvész, természettudományos és matematika próbatételen is indult, és ért el szép eredményt. Általános iskolájában a legjobb tanulónak járó elismerést, a Génius díjat is kivívta. A tanulás mellett az iskolai kórussal hangversenyekre járt, néptáncolt, továbbá ütős hangszeren is játszott. A pandémia alatt erősödött meg benne, hogy egy folyamatos megújulást kívánó terület az informatika felé orientálódik. Jelenleg a Tolna Vármegyei Szakképzési Centrum Apácai Csere János Technikum és Kollégium 12. évfolyamán folytat tanulmányokat az informatika és távközlés ágazathoz tartozó szoftverfejlesztő és tesztelő szakon. Lelkesedése és igyekezete töretlen, folyamatosan kitűnő bizonyítvánnyal, valamint tantárgyi dicséretekkel zárta az eddigi tanítást.
éveket. Több versenyen is képviselte középiskoláját, melyekről büszkén és eredményesen térhetett haza. Szakmai gyakorlati óráit egy pécsi duális képző partnernél tölti, ahol nagyon elégedettek a teljesítményével és természetesen a hozzáállásával. Gőzerővel készül az érettségire és a továbbtanulásra, de szabadidejében sem tétlenkedik, sokat kézműveskedik, illetve szépirodalmi ambíciói vannak. Most remélem az az ambíciója, hogy feljön a színpadra, nagyon remélem. Fogadjuk őt nagy tapssal és szeretettel. Kedves közönségünk, az Ambrus Sándor díj adományozható Dombóvár kulturális életében értéket teremtő, vagy jelentős elismerést kiváltó, eredményt felmutató fiatalnak, fiatalokból álló művészeti együttesnek vagy csoportnak. A sokszínű művészeti tevékenysége és eredményei elismeréseként a díjat 2024-ben Vincellér András kapja. Aki tanulmányait a Dombóvári Belvárosi Általános Iskola énekzene tagozatán kezdte 2013-ban, már itt kitűnt kivételes énekhangjával. Több népdaléneklési versenyen is aranyminősítést ért el. 2023-ban ő énekelte a Jézus és Jónás című rockopera főszerepét több előadás alkalmával. Harmadik osztályos korától fogva trombitál, eme hangszeres jártasságát előbb a Dombóvári Tücsök zenekarban, majd az Ifjúsági Fúvózenekarban hasznosította. Az idei évben csatlakozott a Dombóvári Zenész Egyesület fúvósainak csapatához is. András 6 évesen kezdte a néptáncot, ami azóta is élete szerves részét képezi. A Dombóvári Kapos Táncegyüttes tagjaként rengeteg hazai szereplésen és külföldi turnén vett részt. Jelenleg a Tolna Vármegyei Szakképzési Centrum Apácai Csere János Technikumának szorgalmas és elkötelezett tanulója, akit az iskolai ünnepségek mellett városi rendezvényeken is sokszor fogunk még megtapsolni, valamelyik általa szeretett és képviselt művészeti ág előadójaként. Andrásnak szerintem most is jár a megérdemelt taps, miközben a színpadra fárad. Kedves közönségünk, tisztelt hölgyeim és uraim, a Buzánszky Jenő díj kiemelkedő sporteredményt elérő fiatalnak, vagy Dombóvár színeiben versenyző, többségében fiatalokból álló csapatnak adományozható. Immár sokatszor fordul elő, hogy három ifjú sportember is átveheti az aranycsapat tagjáról elnevezett kitüntetést, ami a dombóvári sportszervezetek színvonalas nevelőmunkáját dicséri, illetve bizonyítja a városi sportélet erejét és változatosságát. Az első dicséretes tehetség egy küzdősportban jelentkezik és jeleskedik, ő Ács Zsombor. Zsombor. 2014-ben ismerkedett meg a Sotokán karate sportággal, amikor a Szent Orsolya iskolaközpont második osztályos tanulójaként édesapjával elmentek megnézni egy karate edzést, mert régi vágya volt, hogy megismerkedhessen ezzel a test- és jellemformáló sporttal. Az edző személye és az edzésen tapasztalt jó hangulat a küzdőtéren marasztalta, azóta is kitartóan tréningezik, ennek köszönhetően pedig már számos hazai és nemzetközi versenyen képviselte a Dombóvári Karatesuli Egyesületet, valamint a várost. Rendkívüli küzdőszellemről tanúbizonyságot téve tett évente sikeres övvizsgákat, melynek eredményeként jelenleg kéköves karatéka. 5. osztályos korától vesz részt országos versenyeken, 13 éves korától pedig a magyar válogatott tagja. Zsombor a Sotokán karate különböző versenyszámaiban 4-szeres utánpótlás világbajnok, valamint Európa-bajnoki és több országos bajnoki cím tulajdonosa a jó néhány további érmes helyezés mellett. Jelenleg a Magyar Málta
Spártai Szeretetszolgálat Eszterházi Miklós Technikumának 11. évfolyamos tanulója, ahol mind a közismereti, mind a szakmai tantárgyakból figyelemre méltóan teljesít. A sportnak köszönhetően jellemvonások, a becsület, az akarat, az önuralom és a tisztelet végigkísérik Zsombor eddigi életét, és minden bizonnyal még további sikerek eléréséhez fogják hozzásegíteni. Nagy tisztelettel és félve, de azért színpadra hívok egy kéköves karatékát. Zsombor, kérlek, fáradj fel, és fogadd a gratulációkat. Idei év másik elismert sportolója, egy kiváló kosárlabdázó, családunkban is nagy kedvenc, ő pedig Reisinger Máté. Máté a dombovári kosárlabdasuli játékosaként kezdte kosaras karrierét 9 évesen. Hamar kiderült, hogy ez lesz az ő sportja és szenvedélye. Szorgalmasan járt az edzésekre, és remek csapatukkal évről évre egyre jobbak lettek. 2015-től kezdve minden évbe országos döntőbe jutottak, ami nagyszerű eredmény egy Tolna vármegyei kisvárosból. Sorra hozták a diákolimpiai érmeket, a csapat erősödésével Máté is egyre több szerepet vállalt és kapott az évek alatt. Így meghatározó tagja lett az aktuális utánpótlás csapatának. 3x3-as csapatversenyben is komoly diákolimpiai sikereket szerzett iskolájuknak. Később az MB2-es felnőtt csapatban is elsőrangú teljesítményt nyújtott. Az ország több egyesülete is felfigyelt játéktudására, végül 2022-ben a Dombóvári Honvéd Kosárlabda Akadémiájához igazolt, ahol az U20-as csapatban kezdett. A csapat legjobb kezdett, melyel a csapatban kezdett elnézést, melyel a tavalyi országos döntőn a harmadik helyen végeztek. Máté a tornán elnyelte a 2023-as világban a legjobb csapat játékosának járó díjat is. Az U19-es utánpótlás válogatottal készült a 2023-as világbajnokságra is. Az idei szezont U20-as játékosként már a Honvéd felnőtt csapatánál kezdte, ahol prima szereplésével korosztályában elérte a legeredményesebb játékos címet, illetve továbbra is tagja a válogatottnak. Immár profi sportolóként szeretné elérni, hogy a későbbiekben még jobb kosárlabdázó legyen, és a felnőtt bajnokságokban is letegyen évjegyét. Megkérem a fiatal sportolót, hogy fáradjon a színpadra. A 2024-es harmadik díjazott szintén a kosárpalánk alatt remekel. A kitüntetést ebben az esztendőben Szőke Bálint is a magáénak tudhatja. Bálint szintén a Dombóvári Kosárlabdasuli Közhasznú Egyesületnél kezdte el a kosárlabdát 8 éves korában. Az egyesület korosztályos csapatait végigjárva folyamatosan kiemelkedően teljesített, csapatainak mérvadó játékosa volt. Az országos döntőkben állandó visszatérőként üdvözölhették. Több külön díjat is kapott. 2019-ben Szlovéniában egy nívós nemzetközi kosárlabdatornán már a magyar U14-es válogatott tagjaként vett részt. 2021-ben a pandémia miatt nem tartottak korosztályos Európa-bajnokságot, helyette a bolgár fővárosban megrendezett Challenger tornán szerezte meg az első helyet az U16-os magyar válogatott, ahol Bálint a csapat legjobbja volt a mérkőzéseken. Karrierje érdekében 2021-ben, annak nyarán átigazolt Kaposvárra, ahol minden körülmény adott ahhoz, hogy éljátékos legyen és édesapja nyomdokaiba léphessen. 2023-ban tagja volt az U19-es világbajnokságon induló magyar csapat bővebb keretének. Tavaly nyáron profi szerződést kötött vele a Kométa Kaposvári Kosárlabdaklub. Egyre több felnőtt mérkőzésen lép pályára, és kap bizonyítási lehetőséget. Célja, hogy stabil, első osztályú játékos váljon belőle,
valamint bemutatkozhasson a magyar felnőtt válogatottban is. Megkérném a fiatal sportolót, hogy szintén fáradjon a színpadra. Mindhárom fiatal szorgalma, odaadása, a tanuláshoz és a sporthoz való alázatos hozzáállása mindenki számára etalonként szolgálhat, így méltó helyük van a Buzánszky Jenő díjjal rendelkezők sorába. Köszönöm ifja Buzánszky Jenő úrnak a díjak átadásában való közreműködését. Tisztelettel megköszönöm államtitkár úrnak, polgármester úrnak és ifja Buzánszky Jenő úrnak a díjak átadásában való közreműködését. Kedves vendégeink, nem csak az esemény megnyitásában, hanem a zárásában is közreműködik a Hemi Band. Kérem, fogadják őket sok szeretettel. Yeah.
Köszönöm.